Megálltok! Csak bátran! Apa, ne höldócskavasd be a pénzt. Szétszerelem alkatrésznek. Ebből meg lesz a tandíjad. Valamiből pénzt kell csinálni a családnak. Gyerünk, te ócskavas. Itt a vége. Mi a fene történik? Figyelj, ez nem sima acél. Szerintem nem is egy kamion. Találtunk egy transformert. Michael Bay-től. Apa! Csak egyszer kérdezem meg. Hol van Optimus fővezér? Nem jó újat húzni egy texasival. Idén-nyáron. Új korszak kezdődik. A Transformerek kora lejárt. A szabályok. Nem érti? Nincs magára szükség. Soha többé. Megváltoztak. A családomat nem hagyom. Transformers. A kihalás kora. Júniustól IMAX 3D-ben a mozikban.